Együttműködés a Magnus Aircraft és a PTL között, repülős képzés indul az egyetemen. Fejlesztés a PTL. A tervet 2021-ig valósítják meg. 4,6 milliárdos kormánytámogatás a PVSK-nak, mint a 12 szakosztályt fejlesztik. Köszöntöm nézőinket, Önök a Pécs TV híradóját látják szeptember 27-én szerdán, tartsanak velünk! Együttműködési megállapodást kötött a repülőgépek gyártásával és fejlesztésével foglalkozó Magnus Aircraft ZRT és a Pécsi Tudományegyetem. Ennek értelmében a jövőben felsőfokú képzettséget igénylő duális képzéseket indítanak el a PTE és a nagy beruházó cég. Ezen kívül olyan területeken is kooperálnak majd, mint az alternatív és hibrid meghajtás, a külső formatervezés vagy a szimulátor szoftver fejlesztés. Ünnepélyes keretek között kötött együttműködési megállapodást Magyarország első egyeteme és a pécsi nagyberuházást a közelmúltban bejelentő Magnus Aircraft ZRT. Ennek értelmében célorientált közös duális képzéseket indítanak, kutatási, fejlesztési és innovációs projektek megvalósításában kapcsolódik egymáshoz a PTE és a cég. Tudunk abban segíteni, hogyha a cég itt valóban létrejön, letelepedik és elkezd dolgozni, akkor számos módon tudjuk az ő működését abban az értelemben támogatni, ami a szakember utánpótlás, a tudományos kutatás innováció hátterét tudja biztosítani az egyetem. A PTM műszaki és informatikai kar már évekkel ezelőtt olyan partnereket keresett, akikkel a duális képzésekben és a fejlesztésekben is együttműködhet. Olyan területeken is kooperálnak majd, mint az alternatív és hibrid meghajtás, a külső formatervezés vagy a szimulátor szoftverfejlesztés. Az egyetem éppen folyamatban lévő fejlesztés, például egy 1,5 milliárd forintos pályázat keretében, mint egy 600 millió forintnyi 3D nyomtató eszköz kerül az egyetemre, még térileg is, fizikálisan is a műszaki karra, egy a társkarokkal között sem működtetett 3D nyomtató központba, vagy említeném a Modern Városok program keretében a műszaki karra delegált forrásokat, amik az utolsó forintig a gyakorlati képzés tereinek, a laboroknak, az önálló hallgatói munkatereinek a fejlesztésére fordítódnak. Ezek is a céges érdekeket, a céges együttműködéseket szolgálhatják. Duális képzéseket és speciális szakirányokat indít 2018. szeptemberétől a PTE a Magnus Aircraft bevonásával. Közösen képeznék a hallgatókat az anyagmérnök, a gépészmérnök, a villamosmérnök, az interior designer, a formatervező és a hajtóműtervező szakokon. Ezek közül több esetben repülőgépes szakirányal. Egy ilyen nagy múltú egyetemmel, egy ilyen megállapodás, amelynek a pontja szerint számos innovációs projektet tudunk elindítani, ami életben maradásunkat, fejlődésünket és jövőképünket is pozitív elemek kell, hogy befolyásolja. Én nagyon-nagyon sokat várok ezektől a projektektől, és attól a tudástól, amit az egyetemtől kaphatunk ebben. Az eseményen elhangzott bővítenék a jövőben más karokkal is az együttműködést. Összevonásokról, elbocsátásokról, bizonytalan jövőről reppentek fel hírek a PTE gyakorló iskoláival kapcsolatban. Turi Katalin, a PTE gyakorló általános iskola, a gimnázium, szakgimnázium és óvoda igazgatója a pecsma.hu megkeresésére elmondta, az iskolákat érintő változás az, hogy a Deák tagintézményben felmenő rendszerben a gimnáziumi képzés fokozatosan megszűnik, míg a Babicsban tovább erősödnek a gimnáziumi osztályok a szakgimnáziumi képzésekkel szemben. A Deákos általános iskolai képzés pedig évfolyamonként egy új osztállyal bővül. Lengvárszky Attila, az egyetem oktatási igazgatója szerint a váltással a cél az, hogy ezekben az intézményekben a lehető legerősebb képzést nyújtsák az egyes osztályok profiljai szerint, a lehető legjobban felkészítve őket a továbbtanulásra. Nem mellesleg ez az intézkedés figyelembe veszi a felsőoktatás új, osztatlan tanárképzési igényeit is, hangsúlyozta az oktatási igazgató.
Korszerű egyetem a modern városban, értékközpontúság, nyitottság és befogadó szemlélet egy 21. századi felsőoktatási modellben címmel projektnyitó rendezvényt tartottak szerdán. A PTE a felsőoktatási intézményi fejlesztések a felsőfokú oktatás minőségének és hozzáférhetőségének együttes javítása érdekében elnevezésű pályázati felhívásra benyújtott projektjavaslata 2017. májusában közel 3,5 milliárd forint támogatást nyerte. A projekt célja egy komplex intézményfejlesztés megvalósítása. Ennek eredményeképpen a hallgatók és az oktatók emelkedő teljesítménnyel képesek reagálni a munkaerőpiaci kihívásokra és a nemzetközi versenyre is. A projekt a PTE fejlesztési tervét határozza meg a 2017-2021-es időszakra. Ez összhangban áll az intézményfejlesztési tervvel és a fokozatváltás a felsőoktatásban című miniszteri koncepcióval. Az egyik az olyan aktivitásokra irányul, amelyek az egyetem egészét, valamennyi szervezeti egységét érintik, egyetemi tevékenységekre irányulnak ezek az aktivitások. A képzések fejlesztésére, az egyetem nemzetköziesítésére, a Kárpát-medencei kapcsolatok növelésére, a hátrányos helyzetű hallgatók sorsának a javítására. Ugye ezek az aktivitások valamennyi egyetemi szervezeti egység folyamatos, tartós és intenzív együttműködését igénylik. A másik komponens az kifejezetten egyes képzési területekre irányul. Itt az integráltsága az egyetemnek úgy és ott tud megjelenni, és meg is kell jelennie, hogy ezek mind-mind olyan képzések, amelyek több tudományterületnek az együttműködését igénylik a képzési programnak a kidolgozásában és megvalósításában. Bringás reggelit tartottak az orvosi kar hallgatóinak. A hagyományteremtő rendezvény azzal a céllal jött létre, hogy felhívja a figyelmet a kerékpáros hallgatók biztonságos, szabálykövető közlekedésére. A nyári hónapokban biciklis fejlesztések történtek a kampusz területén, új biciklitárolókat helyeztek ki a hallgatók és munkatársak nagy örömére. A rendezvény során átadták az elméleti tömb előtt beszerelt kerékpár miniszerviszt, mely a városban egyedülálló. A rendezvényt a Pécsi Rendőrkapitányság és az Országos Balesetmegelőzési Bizottság is támogatta. Minden évben adószámla kivonatot küld az adóhatóság az adózóknak, így történt ez ebben az évben, és erről beszélgetünk a NAV Baranya megyei sajtóreferensével, Barlai Krisztinával. Jó napot kívánok! Köszöntöm a nézőket! A megyében mennyi adózó kap ilyen kivonatot? Idén Baranyában több mint 30 ezer adózó kap papír alapon adószámla kivonatot, akik elektronikus bevallásra kötelezettek, ők az elektronikus felületen tudják megnézni a folyószámlájukat, illetve a késedelmi pótlék levezetésüket. Ehhez az adószámla kivonathoz tartozik egy tájékoztató is, amit célszerű végigolvasni az adózóknak. Tehát ő csak az kap kivonatot, aki elektronikus úton nyújtotta be? Nem, fordítva, aki elektronikus úton nyújtotta be a bevallását, illetve elektronikus út használatára kötelezett, ők nem kapnak papír alapon, és ők az elektronikus felületen tulajdonképpen folyamatosan figyelemmel kísérhetik a folyószámla adataikat. Mi derül ki egészen pontosan ebből a kivonatból? Tehát, hogyha én tartozom az adóhatóságnak, túlfizettem, vagy valami, valamiben elmaradtam, valami adónemben, az mindegyik kiderül ebből a kivonatból? Igen, az adószámla kivonaton szerepelnek a tartozások és a túlfizetések. Minden adózó kap ilyen adószámla kivonatot, aki legalább egy adónemben minimum 2000 forint tartozással vagy túlfizetéssel rendelkezik, illetve ehhez a kivonathoz tartozik egy késedelmi pótlék értesítő is azoknak az adózóknak, akik az elmúlt évben nem vagy késedelmesen fizették be a tartozásukat. Az ügyfélkapun sokan meg szokták nézni az aktuális adószámlájukat, az mennyire mérvadó, illetve akkor mindenkinek meg kell várni ezt a kivonatot, hogy pontos képet kapjon, vagy itt mi a különbség a kettő között? Aki nem elektronikus útra kötelezett, illetve június 12-éig nem nyújtott be elektronikus úton bevallást az adóhivatalhoz, ők papír alapon fogják megkapni ezt az elszámolást. Ezt folyamatosan küldi ki a hivatal, tehát célszerű megkapni ezt, vagy megvárni ezt a borítékot.
Mi a teendőnk ezzel a kivonattal? Most jóvá kell hagynunk, vagy valamiféle teendőnk van vele, vagy hogyha esetleg valamit kifogásolunk rajta, akkor kell csak felkeresni a hatóságot? Hát elsődlegesen az a teendő, hogy végig kell nézni, a tájékoztatót végig kell olvasni, és hogyha az adózó vitatja az abban foglaltakat, tehát úgy gondolja, hogy magasabb összeg szerepel benne, mint amennyit ő saját nyilvántartásában nyilvántart, akkor észrevételt tehet az adóhivatal felé. Ezt az észrevételt ezt megteheti papír alapon, vagy személyesen, vagy akár az ügyintéző kontaktcenteren keresztül telefonon is. Abban az esetben, hogyha személyesen jelenik meg az ügyfelszolgálaton, célszerű ezeket a dokumentumokat magával hozni, amelyek igazolják, hogy helyesen történt a befizetés. Ilyen dokumentum lehet akár egy szerződés, egy bevallás, vagy egy csekk, vagy egy befizetést igazoló dokumentum, vagy egyéb más dokumentum is. Egyébként ezeket a kivonatokat meddig kell megőrizni? Tehát ez minek minősül? Olyan okiratnak, vagy olyan elszámolási lapnak, amit a könyvelésben minden vállalkozónak, minden magánszemélynek meg kell tartani? Hiszen, hogyha jön egy ellenőrzés, akkor ezt be kell mutatni, vagy ez nem így van? Nem, ezt a kivonatot mindenki addig őrzi meg, amíg célszerűnek látja. Hát maga a folyószámlán lévő könyvelési adatok azért figyelemmel kísérhetők a rendszerből, tehát külön emiatt ezt a papírt nem kell megőrizni, de én úgy gondolom, hogy célszerű, amíg rendeződik, hogyha esetleg észrevétel van, és amíg rendeződik az ügy, addig mindenképpen célszerű megtartani. Tehát akinek valamilyen vitatott tétele van, az mindenképpen jó, hogyha a saját bizonyítékaival, a saját dokumentumaival felkeresi valamilyen formában az adóhatóságot. Igen. Viszont, hogyha kiderül, hogy jogosan állapították meg, nem tudom, ezt a tartozást, akkor mi a teendő? Hát abban az esetben, ha elismeri, hogy a tartozás összege megfelelő, akkor célszerű minél hamarabb befizetni ezt az összeget. Ezt megteheti banki utalással, csekken, vagy pedig bármelyik ügyfélszolgálaton már bankkártyás befizetéssel. Az a lényeg, hogyha utalásra kerül sor, akkor a megjegyzés rovatba szerepeltetni kell mindenképpen az adóazonosító jelet. Hogyha pedig túlfizetésről van szó, és ez a túlfizetés jogos, tehát nem befizetett előlegekről van szó, hanem valós túlfizetésről, akkor pedig igényelni tudja a 17-es számú nyomtatványon az adózó ezt a túlfizetést. Hogyha úgy szeretné rendezni a tartozását, hogy a túlfizetést átvezeti a tartozó adónemre, akkor ezt szintén a 17-es nyomtatványon tudja megtenni. Ilyenkor mindig felmerül a késedelmi pótlék kérdése. Ilyenkor számolnak, nem számolnak, honnantól számolnak, mi számít késedelmes befizetésnek? Az adószámla kivonat mellett, akit érint, kap késedelmi pótlék értesítőt is. Ezen az értesítőn a tavalyi évre vonatkozó késedelmi pótlék összege van. Tehát, hogyha valaki most befizeti a tartozását, akkor az előző évi késedelmi pótlékról ott van a pótlék értesítő, tehát azt be tudja egyértelműen fizetni, és az idei pótlékot pedig célszerű akkor kiszámolni és szintén rendezni. Egyébként a késedelmi pótlék befizetési határideje az november 15-e a tavalyi évre vonatkozóan. A hivatal honlapján van ilyen kalkulátor, késedelmi pótlék kalkulátor, és ott ki lehet számolni a pontos aktuális összeget is, és akkor teljesen le tudja rendezni az adózó a tartozását. Még végén annyit, hogy most akkor az összes ilyen kivonatot kiküldték már, tehát ismerik az adózók ezeket a kivonatokat. Folyamatosan mennek ki a kivonatok, október végéig mindenki meg fogja kapni ezeket a dokumentumokat. És akkor november közepéig. November 15 a késedelmi pótlék, de természetesen a tartozást, hogyha valaki már megkapta most a dokumentumokat, akkor célszerű minél hamarabb rendezni. No, tehát mindenki nézze az adó számla kivonatát, hiszen itt lehetnek érdekességek, és hát hogyha valamivel nem ért egyet, akkor keresse bátran az adóhatóságot. Én nagyon szépen köszönöm, hogy tájékoztatott bennünket. Én is köszönöm. Csütörtök élésén dönthet a pécsi közgyűlés arról az előterjesztésről, amely szerint értékesítenék a város tulajdonában álló egykori bőrklinika épületét. A Kodály Zoltán utcai épület tömb licitán találhat új gazdát.
2015 óta áll üresen az épület. A tervek szerint az önkormányzat október végén liciten értékesítheti az ingatlan együttest, ha csütörtöki közgyűlésén jóvá hagyja a közgyűlés ezt az előterjesztést. A banki jelzáloggal terhelt épületegyüttest ingatlanforgalmi szakember mérte fel, ezért a kikiáltási ár mintegy 992 millió forint plusz áfa lesz. A kormány 4,6 milliárdos támogatást nyújt a PVSK fejlesztéseihez 2019-ig. A fejlesztések a klub mind a 12 szakosztályát érinteni fogják. A régi, leromlott állapotú futballstadionban 800 fős modern lelátó épül, megújul az atlétika pálya, a labdarúgók és az egyéni sportágakat űzők számára munkacsarnok épül. A magyar kormány 2017 és 2019 között központi költségvetési forrásból összesen 4,6 milliárdos támogatást nyújt a PVSK sportinfrastruktúra fejlesztéseihez. Ezt a Nemzetgazdasági Minisztérium Európai Uniós források felhasználásáért felelős államtitkára jelentette be Pécsett. Rákosi Balázs sajtótájékoztatón közölte, a 2019-ben alapításának centenáriumát ünneplő PVSK fejlesztései a klub mind a 12 szakosztályát érinteni fogják. Felújítják a PVSK versenyutcai sporttelepét és régi sportcsarnokát is. Ezek a beruházások olyan évtizedes hiányokat, olyan évtizedes lemaradást fognak betölteni, amelyek érezhetően megjelennek majd a PVSK utánpótlás nevelésében, hiszen nem szabad elfelejtenünk azt, hogy a PVSK az elmúlt 98 évében is és a jövőben is az utánpótlás nevelésnek az egyik bázisa volt, és ez a bázis is szeretne lenni a következő időszakban. A részletekkel kapcsolatban Cerpán István, a PVSK elnöke elmondta, a régi leromlott állapotú futballstadionban 800 fős modern lelátó épül, megújul az atlétika pálya, a labdarúgók és az egyéni sportágakat űzők számára pedig munkacsarnok épül. Nyilván, hogy a kormány terveihez a PVSK is igyekezett csatlakozni, ennek például jól látható jele az itt mellettünk zajló építkezés, de mivel van 12 szakosztályunk, és szertágazó az a tevékenység, amit a PVSK folytat, ugye van több mint 1000 sportolónk, van komoly szurkolótáborunk, tehát nagy érdeklődés és figyelem övezi itt a városban a PVSK tevékenységét. Én úgy gondolom, hogy komoly felelősség az, hogy a továbbiakban még jobb feltételek között sportolhassanak a gyerekeink. A PVSK-nál egyébként több beruházás is folyt, illetve folyik. A jelenlegi legnagyobb az épülő multifunkcionális munkacsarnok, melynek nyáron rakták le az alapkövét. A csarnok délelőttönként az általános és középiskolás diákok mindennapos testneveléséhez, délutánonként a PVSK mintegy 500 kosárlabda utánpótlás játékosának neveléséhez, este pedig a versenysport edzés lehetőség. Biztosítja majd a helyszínt. A Magyar Kosárlabdázók Országos Szövetsége 2011 óta támogatja a tornatermek és csarnokok felújítását és építését. Idén 12. alkalommal rendezik meg régi Kertváros hagyományos őszköszöntő ünnepét, a Honvéd téri napokat. Az ingyenes programsorozat szeptember 29-től október 1-jéig tart, az pedig garantált, hogy a városrész lakói és a rendezvény iránt érdeklődők nem fognak unatkozni. A Kertvárosi Minifesztivál szeptember 29-én 17 órakor kezdődik a reformáció 500 éves évfordulójának alkalmából tart érdekes előadást Bertalan János, a Pécsi Kulturális Központ Tolstoj utcában található Apácai Közösségi Házában. Szeptember 30-án szintén az Apácai Közösségi Házban kezdődik a napi program 10 órakor. Október 1-én a Honvéd téri napok utolsó, de legmozgalmasabb napján délelőtt a gyermekeké lesz a főszerep. Az október 1-i programokat Csizi Péter országgyűlési képviselő nyitja meg 14 órakor a megnyitón az ANK Majorett csoportja és az Érzbányász koncert fúvó zenekar működik közre. A nap fénypontja minden bizonnyal a 18 órakor kezdődő Himnusz a borhoz című szélkiáltó koncert lesz. Híradunk végén fontosabb témáink még egyszer röviden. Együttműködés a Magnus Aircraft és a PTL között, repülős képzés indul az egyetemen. Fejlesztés a PTL, a tervet 2021-ig valósítják meg.
4,6 milliárdos kormánytámogatás a PVSK-nak, mint a 12 szakosztályt fejlesztik. Önök a Pécs TV híradóját látták, munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!